azért jutom arra, hogy vészem, mert nem bírtam az értelmet beszólásra, az egyik oldalról se. Hiába rokonság, hiába nem rokonság. Körülbelül az történt, amire számítottam, egy agresszív hazai csapat, akinek kellettek a pontok, gondolom én, nekünk is jöttek az elejétől, letámadtak bennünket, nyomás alá helyeztek, mi az utóbbi idők eredményei miatt kicsit félénk ebben, illetve nem úgy játszottunk, ahogy az elvárható lett volna, de vége felé úgy érzem, azért már kiegyenlítődött egy kicsit, és úgy érzem, hogy a döntetlen igazságos volt. Csapatomnak gratulálok ahhoz, hogy pontot szereztünk.
Dunaföldvárnak meg azt kívánom, hogy továbbra is így menjenek, minden csapatnak a dolgát nehezítsék meg úgy, ahogy a miénket megnehezítették. A jövő héten otthon játszunk a Bonyháddal, nagyon nehéz mérkőzések vannak, minden mérkőzés nehéz. Így most egy eltiltott játékossal kicsit rendbe kell szedni a sorainkat, legalább ilyen hozzáállás, ilyen lelkesedés kell ahhoz, hogy esélyünk legyen a Bonyhád ellen, aki nem úgy kezdte a bajnokságot, ahogy szerette volna, úgyhogy minden mérkőzésen biztos vagyok benne, hogy nyerni szeretnének ők is, hogy utolérjék az előlévőket, megpróbáljuk megnehezíteni a dolgukat. Hát a Bátaszék azt futballozta, amire vártam, ugye ismerem őket, tavaly a legkevesebb gólt kapták. Az most jellemző rájuk még idén is, ugye olyan szervezetten védekeznek. Biztos voltam benne, hogy egy ilyen birkózós meccs lesz. Az is volt. Itt azt mondom, hogy mind a két csapatnak lehetett, hogy van egy kis szerencséje, nyeretett van mind a két csapat, talán egy kicsivel mi közelebb álltunk a győzelemhez. Megyünk Szekszárdra. A Szekszárd ugye tiszta vagyunk vele, hogy erősített, ugye a forduló előtt vezetik a tabellát. Biztos, hogy egy ugyanilyen harcos meccs lesz, mint az a mostani, de igazából én azt mondom, hogy nekünk mindenféleképpen meg kell próbálni minimum az egy pontot elhozni, de győzelemért fogunk játszani, tehát nem vetjük el ennek a gondolatát, hogy mi ott győzünk, meg is lesz a csapatban az a bátorság ehhez, ami kell. Nekünk ebből ugye most lassan raktuk össze a csapatot, de én szerintem rendben leszünk hamarosan.